éreztem, hogy nincs levegő. Hát ami egy nagyon furcsa élmény, hogy eddig volt, és most nincs. Van, amikor az embernek levegőtlenségi érzésé van, meg el van dugolva az orra, akkor fújkodja, meg nem tudom, hogy mit csinál, de akkor sincs. Nincs. Tehát nézek körül, a többieknek van. Tehát atomkatasztrófáról nincs szó. Mi lehet ez? Tudja Isten? Akkor tudja az ember, hogy mi, mert olyan sok választás nincs, hát lehet még tüdőembólia, gondolom, de tehát, ami szintén egy infarktus fajta. De hát tudja, hogy mi a baja, de hát húzza az időt, hogy hát ha nem, hát ha csak ez vagy az. A bor mentett meg valószínűleg az életnek, vagy tartott vissza abban a pillanatban egy kicsit a mélytől, mert a vörös bornak annak értágító hatása van. De megtettem az ellenkezőjét is, elkezdtem dohányozni, hogy esetleg rég gyújtottam rá, és ez a baj, és hát akkor elsötétedett, mert akkor tényleg nem volt több levegőm egy ideig, nem rögtön a szippantások után, de úgy lassan, úgy besötétedett, vagy hogy mondjam, olyan hályogos lett. Kimentem a mosdóba, hogy megnézzem, hogy ez kívülről hogy néz ki. Tehát átélek valamit, ami vajon kívülről látszik-e? Tehát van-e valamilyen jele? És akkor egy idegen arc nézett rám, tehát egy olyan arc, akit én még soha nem láttam és nem ismertem, holott csak én álltam a tükör előtt. Nem volt az illetőnek színe, de arra viszont azt hittem, hogy a lámpa esetleg, mert egy ilyen ronda neon volt, és hogy esetleg ez ad olyan fény, de hát miután fényképész vagyok, tehát meg kellett állapítani, hogy ettől a lámpától ez nem jön létre, hanem ez itt valami kardinális probléma van. És akkor megpróbáltam megmosni az arcomat, ami mindent további nélkül meg tudtam csinálni, csak a légszomj és az izzadás, és egyfajta gyengeség, ez volt a kísérő jelenség, és a fájdalom. A fájdalom az tetemes volt. És akkor fizettem, és beültem egy taxiba, és hazamentem. A taxi, gondoltam, hogy ez majd jót tesz, a beáramló levegő, de a beáramló levegőből sem kaptam több oxigén, tehát az oxigén hiány maradt. Akkor hazamentem, valahogy fölmentem az emeletre, első emeletre, nincs lift, mert egy kis régi ház, és akkor egyedül voltam a lakásban, a feleségem az 210 kilométerre Gombos-Szegen, és hát azon gondolkodtam, hogy mi a teendő ebben az esetben. Át tudtam menni az utca túlsó felére, de az orvosi rendelő, ami az utca túlsó felén volt, már alig értem el, szóval a falba kellett kapaszkodni, és bár voltak várakozók, de rögtön bevittek, hát olyan látványt nyújthattam, és rögtön mentővel elvittek a Jánosba. De elvégezték azokat a műveleteket, amit ilyen esetben el kell végezni. Kissé vontatottan ment, tehát nagyon sokáig tartott, de a fájdalmat azt már a orvosi rendelőbe csillapították. Ezek morfiumhoz hasonló, ez egy morfiumhoz hasonló szer, vagy morfium származék, tehát az ember nyugalmi állapotba kerül, a fájdalmai nem szűnnek meg, de nem olyan erősek, hanem inkább egy ilyen ködfüggöny mögül fáj erősen, de nem olyan élesek a fájdalmak. A fájdalom az a hátba, karba, könyökbe, főleg a legsúlyosabb az a mellcsontban, szét akar repedni,
és a hátcsontban érzékelhető, de ez változó, tehát mindenkinél egy kicsit más. És akkor következett be az a pillanat, hogy úgy éreztem, hogy ez most már nem az élet, hanem ez egy új fázis, egy másik szint, vagy másik emelet. Erre finoman figyelmeztettem is a személyzetet, de a maga a megfogalmazás és ennek a megfogalmazott mondatnak, ami egy hazugság volt, ez volt benne az érdekes, mert azt mondtam, hogy én azt hiszem, hogy el fogok ájulni. Valahogy tudtam, hogy ez nem ájulás, hanem ez a halál. Csak nem akartam őket ezzel a dologgal megjeszteni, úgynevezetten. Tehát kíméletesen akartam a tudtukra adni, hogy itt most egy történés lesz. Ez olyan mennyiségű energiát emésztett föl, tehát maga a gondolkodás és a kimondás, hogy abban a pillanatban meg is haltam. Tehát abban a pillanatban vége is volt a filmnek. Ez tényleg olyan, mint egy filmszakadás, hogy abban a pillanatban az a kép eltűnik, nincsen orvos, akik így csinálnak, és nincsen ápolónő, aki leteszi a kezéből a jegyzetblokkját, és elkezd rohanni, és nincs a feldőlő, hogy is hívják, infúziós állvány, amit az utolsó pillanatban még valaki elkap, meg különben kirántana a tűt. Ez mind nincs, hanem csak azt tudom mondani, hogy képszakadás van, mert a következő pillanatban van újra nem kép, hanem valami, ami számomra teljesen ismerős és teljesen ismeretlen. Tehát egyszerre a kettőt nem tudom elválasztani, ami a tudatom számára mindenképpen ismeretlen. Az ember a beszélt nyelv, vagy a szavak előtti állapotba kerül, sőt, az érzékelhető képek előtti állapotba kerül. Tehát egy olyan világba kerül, ahol még nem voltak képek, és egy olyan világba kerül, ahol a szavak még csak föl sem merültek a világegyetem horizontján, mert még nem volt horizont soha. De az egész tudattartalmával abban a pillanatban rendelkezik. Tehát ez egy sötétség, amiben valahonnan, valahova átfordulok, de nem tudom, hogy mi az a valami, és nem tudom, mi az a valahonnan, valahova, mert még soha nem történt meg velem. De miután ezzel egy időben az egész tudattartalma mindaz, amit az egész életben erre szokták azt mondani, hogy ez filmszakadás, és aztán lepereg élete filmje. Nekem legalábbis nem pergett le semmi, ez filmhez nem volt hasonlítható, hanem inkább egy nagyon komplex struktúra volt, egy nagyon komplex rendszere az elraktározott adatoknak, kicsit úgy, olyan formában, ahogy a komputer adatbázis szerveződik. Abban az állapotban, ahogy az agytörzsön a képeket rögzíti, amikor még nincs értékelve és nincs elraktározva se az érzelmi, se az értelmi féltekére, vagy féltekébe, de mind a kettő helyen, tehát a többi hely is megvan, tehát megvannak azok egy-egy információnak azok a helye, hogy hogy fogtam föl, és mi lett belőle. Mi lett belőle így, mi lett belőle úgy, és bármi bármikor lehívható, csak nincs bármi, és nincs bármikor. Tehát minden jelen van, de egy másik dimenzióban. És ez a másik dimenzió, ez az erősebb, tehát ez őrületes, ennek egy őrületes ereje van,
És akkor abban a pillanatban azt mondja az ember magának, hogy igen, ez a halál, tehát ez a halál dimenziója, annak van ereje, ez a mindenség, aminek a része vagyok, vagy a részévé válok, de az, hogy miként, vagy hogyan, azt nem tudom. Abszolút védett és boldog érzés, a tudat, tehát az a tudat, amit az életből hoztam, az rögzítette, hogy ez milyen jó, és tulajdonképpen egész életemben erre törekedtem, és hogy a különböző szerelmeimben, és azok nagyon konkrétok lettek. Hozzá kell tenni, hogy nem úgy, ahogy az ember ezt felébredés után konkretizálja, és nem is úgy, ahogy álmában, mert nem tapadtak hozzá például nevek, vagy nem, hanem egész érzethalmazok. A történethez, magához a történethez, hogyha hűségesen akarjuk elbeszélni, vagy valamennyire hűségesen hozzá tartozik, hogy ugye évmilliók teltek el, tehát valóságosan az időtlenség telt, ami nem telik. A következő fázisban, amikor a barlangnak mondja a szaknyelv, de mondom, nekem nem barlang volt, hanem inkább a világegyetem maga, föltűnik először a fény, még soha nem láttam fényt. Nem tudom, hogy mi az. De hát, mint fényképész, akinek fényképész tudata van, nem csak, hogy tudja, hogy mi az, hanem van hozzá rögtön egy hasonlata. Tehát ez vagy meghatározó, hogy ez egy opál, ez egy szórt fény, ez egy mesterségesen szórt fény. Ez egy nagyon furcsa forma, ami mögött én látom a fényt. Tehát az, hogy ez dimenzió, de az a tudat, amelyik átéli, az ugyanakkor ezt nem tudja, mert először látja, de azt se tudja, hogy először látja. Éppen ez adja a végtelenség, vagy az időtlenség dimenzióját, hogy nincsenek viszonyítási pontjai. Nincsenek, csak maga a folyamat van, először kifordult, ráfordult, és elkezd csavarmenetbe menni a fény felé, csak az a tudatom van, amelyet az életből hoztam, és ahhoz elvileg nem tartozik hozzá a szülőcsatorna belső képe, nem emlékezhetünk rá, de hát egyrészt van egy olyan tapasztalatunk, hogy ez különböző pszichológiai eszközökkel mégis előhívható, ez az emlék. Másrészt van egy olyan nagyon lényeges tapasztalatunk, hogy az ember a testi szenzációkat, jelenségeket, élményeket át tudja tenni, át tudja írni képpé. Az álmok másként nem lehetségesek, és ebben nagyon nagy tapasztalata van. Tehát ha egy érzetet magunkba hordunk a születésünktől kezdve, akkor nagyon nagy a valószínűsége annak, hogy ez képi nyelvre átfordítható, ennek a különböző szakaszai képi nyelvre átfordíthatóak, és esetleg abban az állapotban, amikor az ember meghal, akkor, hogy megvédje önmagát, azt a tudattartalmat, ami ő, és az egységet, ezt a teljes egységet, ami egy lénynek, vagy egy élő lénynek az élete, ezt létrehozhassa, ezért az utolsó élménye egyben az első élménye. Tehát a két élmény mint egymásba fordul, egymásba néz, amit egyébként hát egész életében nem csak, hogy magával hordozott, hanem bizonyos értelemben az élete sok tekintetben abból következett. De az, hogy ez egy szülőcsatorna, vagy més, vagy ennek a barlangnak a bejárata, az erősen hasonlít egy nyitott női nemi szervre, az egy későbbi hozzátétel, mert nem tudom, hogy ezek mik. Nem is kérdezem, hogy ezek mik, hiszen ez az élethez képest, ahhoz, amit elhagyok,
egy teljesség, és a teljességnek örülök, hiszen egy egész életen át a teljességre törekedtem, és most végre megkaptam. Tehát ezek a szerencsétlenek mindig azt hiszik, hogy nekik vissza kell engem vinni abba a világba, ami a teljesség hiánya volt. De most megkapom, most az enyém lesz. És hát akkor ott volt megint ott voltak az apparátusával az ápolónő, az előtérben a két orvos, akik fölém hajoltak. Kicsit spédben regisztrálták, hogy visszajöttem és fölnéztem. Tehát én előbb láttam őket és az ő aggodalmukat, mint ők az én visszatérésemet. De ez egy nagyon kicsi időegység volt a különbség. Nekem nem volt testtudatom egy ideig még, tehát az embernek a testtudata spétben tér vissza, és amikor már volt, akkor az attól volt, hogy ezektől az elektromos ütésektől az ember mint egy ilyen béka elkezd rángatózni, és nem ura többé a testének, tehát összevizeli magát, lehet, hogy van, aki be is székel, azt nem tudom, de én összevizeltem magam, vagy korábban, vagy akkor, azt nem tudom mikor. És hát akkor hirtelen lesz test, meg összevizelés, meg rángatózás, amit nem lehet megfékezni, tehát akkor megint kezdődik ez a testi bonyodalom előről. Az egy külön része az egész folyamatnak, hogy az ember érzékeli, hogy mi az, amit léleknek nevez, és mi az, amit testnek nevez, és mi az, amit tudatnak nevez, és hogy ezek egy életen át hogy vannak tulajdonképpen igazságtalanul és alaptalanul elkülönítve. Ez egy 5 éves folyamat volt nekem, amíg sikerült megint külön választani. Tehát akkor inkább az következik, hogy mint egy majom, tudom, hogy mit kell utánoznom a többiek viselkedésében, és akkor utánozom őket. Úgy csinálom, hogy szoktam csinálni, vagy szoktam volt csinálni, és ahogy ők csinálják, de ez mindenféle belső meggyőződés nélkül. És a belső meggyőződés később újra visszatér valamelyest. Akik ismertek előtte és ismertek utána, hidegebb lettem, ezt én magam is érzem, mert végletesebben fogalmazok, nem vagyok udvarias vagyok, de nem vagyok annyira udvarias, tehát bizonyos hazugságokba már azért nem megyek bele, élethazugságokba. Ez nem élmény. Tehát az élmény szóval például nem illethető, nem. Tapasztalat, inkább azt mondanám, hogy egy tapasztalat, ami bizonyos értelemben hiába való tapasztalat. Nem emlékszem, komolyan mondom. Arra emlékszem, hogy jártam dolgozni, ismerem az embereket, akikkel együtt töltöttem életem egy részét, tudom, hogy mit csináltam, de hogy milyen ember voltam. Szar. Komolyan mondom. És szégyellem magam érte. Pedig akik kívülről láttak, azt mondják, hogy hú, ez egy jó ember volt, szolgálatkész, segítőkész. Komolyan. És amikor most visszagondolok rá, nem értem, hogy miért lehettem olyan. Biztos olyannak kellett lennem, hogy megváltozzak. Ez egy Honda CRX volt. A száguldó koporsó, így nevezték annak idején. És sokan kérték, hogy nehogy megverd. Hát ez a neve, nem ismered? Legtöbben ebben halnak meg. Mondtam, hogy nem, én nem fogok. Én más vagyok, mint a többiek. Látjátok, nyugodt vagyok. Legalábbis ezt mutattam mindig. Ez volt az egyetlen döntésem addig életemben. Szeretném megvenni ezt az autót. Gyönyörű piros sportkocsit.
Reggel elindultam otthonról, munkába mentem, elköszöntem anyukámtól, minden reggel kikísért, és mondta, hogy vigyázz magadra, kisfiam. Én mondtam, hogy persze, vigyázzok magamra. Elindultam, mentem, mendegéltem. Fótnál elém állt egy teherautó, egy ifa, és szép lassan 30-al ment, és szembe jöttek, és nem tudtam megelőzni, és mondtam, nem fogok beérni. Soha nem késtem sehonnan. És akkor azt tapasztaltam, hogy egyik pillanatról a másikra oldalra fordul az autó, és elkezd csúszni, és akkor már ott volt a busz. És fölnéztem, és a buszvezető megmarókolta a kormányt, rémült arcot vágott, hogy most mi történik, és én valószínűleg ráléptem a gázpedálra, és soha többet nem léptem le róla magamtól. Kikerültem a buszt, lementem az útpatkára, próbáltam visszarántani az autót, de léptem a gázra. És aztán visszadobott az útpatkáról. És így ütköztem 140-nel egy fának. Frontálisan. És ahogy megfogott a biztonsági, én mindig bekapcsoltam magam, és előre lendültem. A motor kiakadt, és benyomta a kormányszerkezetet, és eltalálta az arcomat. És hogy eltalálta az arcomat, utána még visszacsattant a fejem hátra a fejtámlának, és ennyi. De ott egy pillanatra feketesség volt, és én azt gondoltam, hogy kinyitom a szemem. És láttam magam előtt egy pókhálót, az volt a szélvédő. Láttam, hogy elmegy a mögöttem lévő autó, de az ifa megáll, gyorsan kiugrottam, hogy akkor szóljak, hogy semmi baj nincs az égvilágon, én majd intézkedek. Láttam, hogy a kocsi kísérő az gyorsan szalad, ott volt a közelben egy nyomdőüzem. Annak a bejáratához, a portára, hogy telefonáljon. De tudtam, hogy a portás emeli a kagylót, és telefonál, mert látta, hogy mi történt. És nem értettem, hogy mi történik itt. És láttam, hogy a teherautónak a vezetője megrohan az autóhoz, és akartam neki mondani, hogy de hát álljon meg, itt vagyok. Hát látja, hogy semmi bajom nincsen az égvilágon, majd elintézem az autót, ne foglalkozzon vele. És rohan, és nem hallgat rám. És hiába mondtam, így átment rajtam. Oda rohant az autóhoz, és próbálta feszíteni az ajtót, és mondtam, de hát itt vagyok, hát nem érti? És láttam, hogy ül valaki az autóban, és keresztem az autómat, hogy most mi történt? Neki mentem valakinek? Nem értettem a helyzetet. Ki ül az autóban, vagy mi ez itt? És tudtam, hogy közben fölvették a telefont. Az Árpád kórházba. Tudtam, hogy az a szerencsétlen nő egyedül neveli a gyerekét, és legszívesebben otthon lenne, mert a gyereke beteg. És tudtam, hogy 3 mentő van, és ezek közül 2 kint van, az egyik meg rossz. És akkor éreztem, hogy kezdek emelkedni valahonnan, innen, amit mi földnek nevezünk. Holott tudom, hogy mi történik folyamatosan. Visszajött a kocsi kísérő, kezdte terelni a forgalmat, mert persze megállt mindenki nézni, hogy mi történt, de senki nem állt meg rajtuk kívül. Tudom, hogy mire gondoltak az emberek az autóban. Éppen szülni vittek egy asszonyt, és elsírta magát, hogy milyen dolog az, hogy ő életet megy adni valakinek, és közben meghal, ez nem igazság. Az az érdekes, hogy amikor emelkedtem, elindultam valamerre. Nem tudtam, hogy hova megyek. Egy pont felé, mint hogyha egy út alakulna előttem. Gyönyörű volt, sötét volt körülöttem, és jöttek a lelkek. Egy pont felé tartottunk. Nagyon sokan haltunk meg a földön abban a pillanatban, és mindannyian oda tartottunk. Olyan, mint hogyha egy óriási nyitott tér lenne, valami porond lenne a közepén, ami meg van világítva, és a széksorok között vezetnek az utak, de nem egy, hanem ahányan vagyunk ott. És nem keresztezik egymást. Mindenki a sajátján megy. És alakul. És valakinek már kialakult útja van, oda vezet, és az enyém ott alakult előttem. Mintha csillagok között járnék. Olyan. Egy olyan hely, mint hogyha egy rét lenne, de nem rét. De tele lenne virággal, meg növényekkel, meg lelkekkel, és ott szabadság van, és azt érzed, hogy mindenhonnan valami, mintha zene szólna, de nem zene, mert bennem is van. És nem tudok egy tapottat sem menni, mert érzem, hogy nem mehetek tovább. Olyan szeretet vesz körül, ami éget, olyan fény van, ami
A lámpába belenézel, akkor égeti, vagy a napba belenézel, akkor nem tudsz belenézni. Sokkal erősebb volt, és bele tudtam nézni. Szürkés, ezüstös színbe borult az egész táj. Mint hogyha kinyitnának egy ajtót, jön egy fény, ott áll benne valaki, vagy valami. Megjelennek azok a szeretteim, akiket addig elveszítettem életemben. És ráismertem édesapámra, nagyszüleimre. És azt mondta, hogy egy kicsit korábban jöttél, mint ahogy kellett volna. És nem értettem, hát meghalt. 13 éves voltam, amikor utoljára találkoztunk. Mi van itt? Most tényleg álmodok? Hogy itt van? És valószínűleg ezt tudta. Mint hogy nincs az embernek szeme, nincs füle, nincs szája, és mégis tudom, hogy mit gondol. Vagy hogy mi van. Jobban nem tudom megmondani. És mondta, hogy én vagyok, ugye rám ismertél. És találkozni azzal, akit elveszítettem, és azt gondoltam, hogy soha többet nem találkozom vele. És olyan, mint hogyha átölelnénk egymást, pedig nem tudjuk átölelni, nincs kezem. Mivel ölelem át? És mégis átölelem mindenkit, aki ott van. És mondta, hogy ott van a kocsiba, akit eddig magadnak gondoltál. És mondta, hogy de hát én itt vagyok. Azt mondja, hogy igen, te itt vagy, de akit eddig magadnak gondoltál, az ott van, nézd meg. Olyan, mint amikor a hold besüt egy tisztásra, egy erdélyi tisztásra, és kis kötfoltok vannak, ilyen babapiskóta formájú kis kötfoltok. És az is, hogy egy kicsit világít, és mégis áttetsző. És tudom, hogy ő sokkal fiatalabb volt, mint amikor meghalt ahhoz képest, pedig akkor is fiatal volt, mert 46 évesen halt meg. De én egy fiatal emberrel találkoztam, egy fiatal lélekkel. És a nagyszüleim is mind-mind fiatalabbak voltak. És éreztem, hogy nekem itt semmi keresni valóm, csak akkor, hogyha amit eddig csináltam, azt valahol leteszem. Olyan dolgokat hordozok magamban, ami nem jöhet ide be. És akkor éreztem, hogy lepereg előttem az életem. És minden pillanata. És minden gondolatom, szavam és cselekedetem ott van előttem. És azok hatásai. És az nem jó. Voltak benne nagyon jó pillanatok is. De nem az egész volt az. Amikor tényleg igazából szeretettem tudtam odafordulni a másikhoz, hogy ő hozzám. Az nagyon jó volt. És nem a fények meg ezek hatottak rám, hanem maga az a szeretet, az a fény, ami átjárta minden porcikámat. Minden egyes atomomat átjárta. És ha rágondolok, akkor most is érzem, hogy átjár. Vagy így élek, vagy úgy élek. Vagy le tudom tenni, vagy nem tudom letenni. És hordozom magamban. És én arra törekedtem ott, hogy szeretnék ettől megszabadulni, mert nekem ez nem jó. Ez nekem nagyon rossz érzés. És addig, amíg nem ég ki belőlem ez a sok-sok minden, a sok-sok kicsi apró tű, vagy tűzszúrás, addig én nem tudok tovább menni. Volt olyan barátom, aki felakasztotta magát, mert hatalmas adósságot csinált, és a családja ezt nem tudta. És eddig reggel kiment az erdőbe, volt 3 kislánya, és felakasztotta magát. És találkoztam vele. És az lehet maga a pokol, amikor minden nap ugyanazt átélni, mert ő azt gondolta, hogy az életének véget tud vetni, akkor, amikor a testi élete megszűnik. És ott találkoztam vele, és mondta neki, hogy Misi, mit csinálsz? Mert ő minden nap, minden egyes pillanatban arra készült, hogy véget vet az életének, mert amikor azt tapasztalta, hogy mégis van az élete után valami, akkor ezt nem értette. És járta meg a poklát minden egyes pillanatban, hogy ő elköszön otthonról, ott hagyja a családját, és tudja, hogy fel akarja magát akasztani, és van utána megint. És megint, és megint. És próbáltak neki segíteni lelkek, mindenféle lények.
Olyan szeretettel vették körül, és addig, amíg ő nem tapasztalja meg, és nem érti meg, hogy tényleg van utána, addig ő a poklok-poklát járja. Gomolygott benne minden. Saját tengelye körül gomolygott ez a lélek. De akkor nem tudom, mi történt, mert megszűnt ez az egész. És nem volt sem fekete, sem fehér. Nem tudom, mi volt. Azt tapasztaltam, hogy nincs. Azt se tudom, mennyi ideig tartott, hogy egy évig, 1000 évig, hogy a pillanat történészéig nem voltam. És a legszörnyűbb érzés nem lenni. Ha alszol, akkor is van valamilyen léttudatod. Forgolódsz, egy kicsit kinyitod a szemed. Most is tudod, hogy itt vagy. Az, amikor nincs, azt még nem tudod. Nem tapasztaltad, mert mindig is voltál. És amikor ez megszűnt, olyan dolgot tapasztaltam, hogy még kevésbé tudok elmondani, mint a rét. Mert benne voltam a mindenben. Mint én most is benne vagyok. És ott volt a múlt, a jelen, a jövő. Abban a vanban. Azt mondtam, hogy én nem akarok hazamenni. Én itthon vagyok végre. Hazakerültem. És nem érdekel, hogy sírnak utánam, hogy eltemetnek. Én itthon vagyok. Benne van. Hát, hogy kinagyítod, és egy távolod a galaktikától, akkor mit látsz? Kis apró pontok és a semmi. Vagy ha egyre jobban belemész, ugyanezt tapasztalod. Atommag, neutronok, kvarkok és semmi. Ezt hogy mondjam el? És közben ott van minden és mindenki. A semmiben. Pedig ott van. És ez nem olyan semmi, mint amikor nincs léttudatom. Az a pillanat, vagy az a pár másodperc. Hanem ebben ott van az élet. A te életed, az ő életük, az ő életük. Minden és mindenki benne van. Ott volt az időnek a fénye is például. Olyan, mint hogyha valami üveggömbben különböző színű füstök lennének és gomolyognak, és telik közben ez az egész, és átalakul és zöld lesz, és nem tudom milyen színű, mert nem tudom elmagyarázni. Hát a szem számára láthatatlan tartományok is ott vannak. És gomolyog az egész, és ez az idő. És van egy kezdeti állapot, meg van egy végállapot. És ebben mégis volt valami más. És úgy elcsodálkoztam rajta, és azt éreztem, hogy valaki a vállamra teszi a kezét, és azt mondja, hogy mennyi évig van feladatod. És mondtam, hogy de milyen feladat? Hát én itthon vagyok, hova menjek? És éreztem, hogy elindul. Jön velem szembe valami, szépen lassan először, és egyre gyorsabban, és de hát én nem akarok. Hova menjek? Hát itthon vagyok. Ebben benne van minden. És próbálok kapaszkodni, és nem tudok megkapaszkodni. És egyre szűkebb, mint egy töltsér, és ott van a végén valami kis fény, és közben sötétség, és így kezdenek elmosódni a dolgok. És ott kell hagynom egy csomó mindent. Akitől én lehetek, az érintett meg. Akitől az én létem függ. Sokkal jobb, mint egy apai érintés, vagy egy anyai érintés, abban minden benne van. És nem tudom, hogy megérintette, de mintha oda tenni az apukád a válladra a kezét, azt mondja, gyere fiam. Volt egy bizonyos hely, honnan nem mozdultam, nem léptem tovább. Fogalmam sincs, hogy nincs után, mert én most itt vagyok. Ha 10 év halál után támadnék fel, akkor meg tudnám mondani, hogy mi történt. Odáig nem jutottam el, hát csak 4,5 percet voltam halott. Próbálsz kapaszkodni, és érzed, hogy egyre kevesebb vagy. És mégis mész, valami húz, és egyre sebesebb. És aztán visszajön valaki, aki ebbe belefér. Illetve egy kicsit tovább tart. Azt éreztem, hogy itt valahol a homlokom környékén érkezem be. Fekszem egy hideg folyosón. Egyszer csak jön anyukám, és próbál megfogni, és próbálják visszatartani, hogy nehogy hozzám érjen.
és sírt szegénykém, aztán felém hajom valaki, és aztán egy darabig megint semmi. És nem azért, mert tartottak, hanem mert kómába estem, és 2 hétig kómában voltam. Nem csak csikulyatörésem volt, hanem koponyalapi törésem is, ez ami átjött az arcomnál. Így 2 tört a fejem, az állkapcsom az becsúszott az agy és a koponyak közé. Ezt ki kellett emelni, összehozni, 16 helyen tört el. A felső állkapcsomat, ahol eltört, azt is összehozták valahogy. Arc üregből kivették az arccsontot. Ilyenek. Azt mondták, hogy nagyon megváltoztam, én nem ilyen voltam. És mondtam, hogy hála Istennek megváltoztam. Ha olyan maradnék, akkor igazságtalan lennék önmagammal szemben. Egyetlen egy barátom maradt, és közben nagyon-nagyon sok barátomnak mondott ember volt mellettem. Én más lettem. És nem azért, mert nem voltam annyira vidám, vagy nem voltam annyira segítőkész, hanem mert más légkört éreztek körülöttem. Még most is nagyon sokszor olyan honvágyam van. Nem tudom elmagyarázni, milyen ez az érzés. Hova lenne honvágyam, amikor itt vagyok? Abban vagyok. Ez nagyon sokszor így tudatossá kell tennem, de hát én most is ott vagyok. Attól függetlenül, hogy itt mi történik, én ebben vagyok. Észrevettem, hogy a mi házmesterünknek a fia nyírja a szomszéd háznak a füvét. És én ezen teljesen megdöbbentem, vagy meglepődtem, hogy miért a mi házmesterünk fia nyírja a másik háznak, ezek ilyen tömbházak volt, a füvét. És ahogy mentem, megálltam, és így rácsodálkoztam, kb. Olyan 100, igen, mondjuk 3-szor annyi, mint ilyen, olyan 100 méterre, talán annyi nem volt, mondjuk 40-50 méterre, igen, volt tőlem, és abban a pillanatban azt éreztem, hogy valami történt velem, amitől így megállt a világ. Tehát így minden megállt, és hozzányúltam a lábamhoz, de semmi nem fájt az ég egyatt a világon, csak hozzányúltam a lábamhoz, ahol egy ilyen nagy lukat éreztem. És azt éreztem, hogy így ilyen nedvesség folyik a kezem közül, és láttam a földön ilyen rózsaszín húscafatokat, amiről megállapítottam, hogy valószínű, hogy ez belőlem van, de semmim nem fáj, de azt éreztem, hogy mindenben benne vagyok én. És hívták a mentőt, jött a mentő, beraktak a mentőbe, és magában a mentőben, igen, azt hiszem ez az, amikor ami nem az elájulás, vagy nem az elveszti az eszméletet az ember, hanem egyszerűen elvéreztem. Tehát annyi vért veszítettem, hogy elvesztettem a tudatomat, de helyett az történt, hogy egyszerre láttam a saját anyukámat, aki olyan körülbelül, nem tudom, 2 kilométer távolságra lehetett tőlem a munkahelyen, és láttam, hogy ilyen észveszejtve rohan cipő nélkül. De egész egyszerűen láttam, tehát pontosan tudtam, hogy ő vele mi történik. Láttam a saját életemet előrefele, sok verzióban. Az volt a különös, hogy aztán az én életemben ezek a következő, tehát 17 éves koromtól 24 éves koromig, amíg szerzetes nem lettem, addig ezek az életek ilyen foszlányokban megjelentek. Mindig arról szólt minden, hogy engem feleségül akarnak venni, nekik van egy életük, és nekem úgy abba bele kéne így tagozódnom, és valahogy azokat a normákat, azokat az értékrendeket, amik egyébként jók voltak, tehát ilyen olasz fotós, mit tudom én, chilei, tudós gyerekek, vagy szülők gyereke, aki ilyen világpolgár, német operaénekes, német filmrendező, mit tudom én, mindenféle ilyen emberek, akikre valahogy én úgy hatottam, hogy akkor ők engem szeretnének a feleségüknek, meg nem tudom, a gyerekük anyukájának, és nem tudom.
És akkor mindig az volt, hogy én ezekbe így darabig belementem, de aztán mindig láttam, hogy ja, igen, ez nem. Tehát, hogy ez nagyon nem. És ez 12 éves koromban én ezt így teljesen átéltem. Tehát amikor ez a baleset volt, akkor pontosan tudtam, hogy olyan volt, hogy pontosan tudtam, hogy mik várnak rám, de azt is tudtam, hogy én ezt nem akarom. Csak azt nem tudtam, hogy ezt hogyan lehetne hát elkerülni. Amikor ezek a képek voltak, illetve maga tehát az eszméletlen idő, tehát amikor én nem voltam úgymond orvosilag magamnál, abban én nem úgy éreztem magam, hogy nincsen tudatom, illetve hogy mint hogy mikor elájul valaki, hogy teljesen feketeség, hanem azt éreztem, hogy nagyon is vagyok. De hogy úgy vagyok, hogy ehhez képest a fizikai testem csak egy picike valami. És de van. Tehát abszolút részem, de maga a nagy tudata az, amiben történik, az, ami ott történt belül. A képek, az érzések, meg minden. És inkább az volt, mint hogyha ez így átfordult volna, vagy visszafordult volna, hogy újra abba a pici testbe került a középpont. Na, akkor így tudnám mondani, hogy amikor nem voltam a tudatomnál, akkor a tudatomnak a középpontja, vagy az énemnek a középpontja, az nem a testben volt, hanem kívül, egyfajta látásban. Egyébként úgy is láttam, mint egy kaméleon, hogy egyszerre láttam azt is, ami mögöttem van. Tehát nem ilyen, de ugye amikor így normálisan nézünk, akkor mindig csak ennyit látunk, vagy így egy ilyen szöget látunk. Hogyha meditálunk, akkor ez tágul, de ebben az élményben a látás olyan volt, mintha egy gömbben láttam volna mindent. És aztán valahogy fölsejlett egy ilyen, nem tudom, most C-verziónak nevezzem, szóval, hogy fölsejlett valami, hogy igen, van olyan élet is, ami nem ilyen. Valami másmilyen, de én akkor azt gondoltam, hogy menni kell. Tehát, hogy ahhoz, hogy én úgy éljek belül, ahogy én azt választanám, az így testben nem megvalósítható, és azért azt gondoltam, hogy ja, hát akkor jobb nem testben lenni. Tehát, hogy akkor jobb így lenni, mint visszamenni a testembe. És akkor jött ez a kép, amit anyukámról láttam, hogy azt láttam, azt az iszonyatos szenvedést, hogy ő tudta már akkor, hogy a lányával történt valami. Tehát, hogy valami szörnyűség történt a gyerekével. És láttam, ahogy rohan, és így láttam benne azt, hogy ez neki mit jelent. És hogy ő ezt így nem tudná, vagy tudná, de... Szóval, hogy ez egy ilyen borzalmas fájdalom, amit ő most épp átél. És akkor volt egy ilyen, ja jó, akkor igen. És tudom, hogy ez egy tudatos döntés volt. Hogy nem rángatott engem senki sehova se. Szóval, hogy nem az volt, hogy most jöttek volna bárkik, akik nekem azt mondták volna, hogy vissza kell menni, mert rád még ez és ez vár, vagy neked még ezt és ezt kell teljesítened, hogy semmilyen nem volt, hanem tudtam, hogy ez az én döntésem, hogy itt vagyok, és hogy eredetileg is ezt akartam, ezért vagyok itt. De hát igen, szóval, hogy ez egy pillanat, amikor így fókuszt vált, whoops. És abban a pillanatban visszajött a fájás. Amikor fölébredtem, akkor arra ébredtem föl, hogy odadobtak, hát akkor már a műtőasztalon voltam, és odadobtak egy ilyen vasgolyót az orrom elé, és mondták, hogy na ez volt a combomban. Tehát, hogy ezt lőtte bele a fűnyírógép a combomba. Olyan lett, mintha 2 életem lett volna onnantól kezdve, a balesettől egészen sokáig. Hogy volt egy magamnak élt valódi életem, és volt egy olyan életem, amit így tudattam a világgal. Szóval, és akkor ott volt egy ilyen biztonságos kis mesdje, amin úgy tudtam így közlekedni. Tehát én ebben teljesen tudatosan tudtam közlekedni, hogy kinek, mikor, mit és mennyit magamból.
4 évig úgy tartottam el magamat, hogy Nyugat-Berlinben utcazenéltem, és aztán később Hamburgban megtanítottam fuvolát így akárkinek. Leültem egy templomnak a lépcsőjére, kinéztem a Deutsche Oper Berlin, a Nyugat-Berlini operának a portáján, hogy hívják a főintendást, a Herr Götz Friedrich, és akkor írtam neki egy levelet. És akkor mondták, hogy jó, 1 hét múlva kezdődnek a Lohengrin próbái, legyek ott partitúrával és szótárral. Úgy csináltam végig novembertől májusig, 3 felvonásban a varázsfúvalát, ami egy ilyen beavatós darab azért, hogy semmi pénzem nem volt. Egész jól el voltam a WC csapvizén, meg amikor néha így meghívtak valamire, de hogy így úgy élek, hogy nem eszem, így csapvizen el vagyok, néha valamit, nem tudom, valaki megkínál valamivel, azt elfogadom, vagy a házinénitől loptam egy krumplit mondjuk, de hogy így nincs semmi. Tehát ez így tök jó. Elkezdtek ilyen fájdalmaim lenni, de nem ilyen konkrét fizikai fájdalmat, nem a májam fájt, vagy a szívem fájt, vagy valami konkrétan fájt, hanem elkezdte, mint hogyha az atomok fájnának. Vagy ilyen picike, ilyen tűszúrás fájások. Amikor hazamentem este, hogy aludjak, akkor meg attól féltem, hogy ha elalszom, akkor így besüppedek egy ilyen fekete sötétségbe. Tehát ennek a fájdalmat, hogyha ezt a fájdalmat én ebbe a fájdalomba belealszom, akkor egyszerűen megszűnik a tudatom létezni, mint hogyha egy ilyen sűrű, sötét massza így kioltaná a tudatomat. És azért, hogy ez ne történjen meg, állandóan éberen figyeltem, hogy ébren maradjak. Na és akkor ez így ment, körülbelül igen, ilyen május közepéig, amikor az egyik osztálytársam jött velem szembe az utcán, és kezembe adott egy telefonszámot, és azt mondta, hogy hívd fel ezt a nőt, ő fog neked segíteni. Egy nagyon idős néni volt, egy ilyen kis pici, fehér, ilyen kis csillogó néni. És nekem ő volt az első élő ember akkor már évek óta, akiben bármilyen csillogást és ilyesmit lehetem felfedezni. És ő azt mondta, hogy ennek le kell menni a fenekére. Hát és én meg azt gondoltam, hogy már ennél a fenekére már nem tudom, hova menjek, és azt mondta, hogy a fényt kell akarni. Tehát ezt a 2 dolgot mondta, és egyébként teljesen békén hagyott, és azt mondta, hogy enni nem ad. Csak inni, azt is csak keveset, mert hogyha elkezdene nekem enni adni, akkor én ezt a folyamatot elrontanám, vagy akkor visszafordulnék valahonnan. Úgyhogy adott egy szobát, ahol én így viszonylag biztonságban éreztem magam, és így vártam. De ez a szenvedés az ilyen, hát ez ilyen állandó. Tehát kb. 40 napig ilyen folyamatos éberség, folyamatos fájdalom, és nem alvás. Gyakorlatilag olyan volt, mintha tudtam volna, hogy én most itt ilyen vagyok és nem vagyok határán, és állandóan, mintha a tudatomat kellett volna, hogy visszarántani a vagyokba. És az egyik éjszaka az történt, hogy tudtam, hogy vége van. Tehát egész egyszerűen fölébredtem éjszaka, és tudtam, hogy vége. Ennek az egésznek vége. Tehát az, amikor úgy találkozol azzal, hogy amit a buddhisták úgy hívnak, hogy lét akarat, tehát amikor találkozik hát az, amitől vagyunk, hogy lenni, akarni, lenni, élni. De ez olyan volt, mint amikor, nem tudom, hogy ezt ki hogy éli meg. Szóval semmifajta fizikai vágyhoz nem lehet hasonlítani, hogy én ezt akarom, vagy szeretném, hanem ez egy ilyen olyan erő, hogy hihetetlen. Még talán szinte félelmetes is, hogy mit kell ennyire akarni, de ez nem is, hogy ez nem egy reakció, hanem ez egy akció. Tehát, hogy vagyok, és én ezt akarom. És ez nem valamiért van, vagy nem valami ellen van, hanem pusztán a tudatosságnak az akarása. És akkor így ebbe az akarásba belejött ez a fény, hogy a fényt kell akarni. Az ugye akkor úgy June-nak hívták ezt a hölgyet, és mindig mondta, hogy a fényt kell akarni. De én akkor ezzel abszolút nem foglalkoztam, annyira elfoglalt ez a fájdalom. És
olyan volt, mint hogyha, de akkor már hetek óta olyan volt, hogy tudtam én, hogy én ki vagyok, meg tudtam, hogy hívnak, meg mindent tudtam, de valahogy olyan érzésem volt, és ezt így éreztem is, és mondtam is mindig ennek a hölgynek, hogy olyan érzésem van, minthogyha így égnék ki saját magamból, minthogyha ilyen tűszúrásokkal vagy lézerrel kiégetnének engem saját magamból. Így akkurátusan mindent, ami én vagyok, az szűnik meg létezni. Megjelent egy fényes pöttyöcske, olyan, mint mondjuk egy borszem, vagy talán annál is, mint egy sókristály. Így a köldököm alatt belül a hasamban. És az az egyetlen egy pont volt, ami nem fájt. Az az egy picike fényes pont. És ez a kis fényes pont, meg az akarat, az valahogy így összetalálkozott, vagy én oda irányítottam a figyelmemet ebbe a fényességbe, és az elkezdett nőni, de így belülről. Mint hogyha belülről nőtt volna velem egy gyerek, csak ez a gyerek egy fény. És ahova belenőtt, ilyen lassan nődögélt. És ahova belenőtt, ott nem fájt. De hát ez aztán ez egész éjszaka történt, amit most elmesélek. Tehát olyan 5 óra alatt történt ez az egész. És teljesen tudatában voltam, hogy mi történik. Sőt, inkább azt mondom, hogy soha életemben nem voltam semminek annyira tudatában, mint annak. Tehát elkezdett belülről nőni, és akkor lett ilyen dinnyenadságú, aztán ilyen amorf, és így belenőtt egészen az egész testem belenőtt, és aztán elkezdte elhagyni a testemet, és a testemtől egy olyan, ameddig a fájdalom ért, pontosan addig. És láttam, hogy én egy fénygömbben fekszem, az vagyok én, minden más az nem létezik, ez vagyok én, és hogy ez egy teljesen semleges állapot. Olyan volt, hogy se nem jó, se nem rossz, se nem fényes, se nem sötét. Fényesnek úgy fényes volt, de hogy semmilyen. És nincsen én. Tehát azt nem tudtam mondani, hogy én vagyok, csak azt tudtam mondani, hogy szóval mondani, meg gondolni se tudtam, hanem azt éltem át, hogy ez vagyok magyarán. Tehát, mint hogyha valaki, nem tudom, kacsának gondolja magát, na én akkor ez ilyen fénynek gondoltam magam, vagy annak éltem meg. És aztán jött egy újabb ilyen hullám, és ezek ilyen iszonyatos nagy erők. Tehát olyan erő volt, amit így talán így a szülőnők tudják azt, hogy milyen, amikor jön egy ilyen nagy erő, és akkor így ez így elönt, és benne kell, hogy maradjál. Tehát nem tudsz, tudod, hogy nem tudsz belőle kimenekülni, nem tudsz belőle így azt mondani, hogy na jó, ehhez nekem nincsen kedvem, és akkor kisétálsz belőle. Hanem egy nagyon-nagyon nagy erő, ami elkezdett kívülnőni. Tehát ez a fényesség elkezdett túlmenni ezen a tojáson. És ahogy nőtt, úgy lettem egyre boldogabb, de ez eltartott vagy egy óráig. És olyan nagyra nőtt, mint mondjuk a Föld, a Hold, több bolygó nem volt benne, de minthogyha köré. Tehát olyan nagy lenne, hogy ez így belefér. Az volt a legfurcsább az egészben, hogy tudtam, hogy a legnagyobb rendetlenség, bárhol is legyen az is rendben van. Hogy nincs olyan rendetlenség, vagy nincs semmi olyan, aminek nem úgy van, ahogy lennie kell. Ez nagyon furcsa volt, mert én addig ilyen nagyon kis izéke voltam, ilyen kis élére-állítós. És az úgy nagyon megdöbbentett, hogy minden ott van, pontosan ott van, ahol lennie. Az utolsó szemét, az utolsó minden pontosan ott van, ahol lennie. Hogy nem tud máshol lenni inkább, hogy így. De viszont annyira boldog kezdtem lenni, hogy ez az egész egyáltalán nem érdekelt. És akkor jött még egy hullám, és ez az egész, ez a behatároltság, ez így szétrobbant, tehát ez amit így most így föld meg, amikor így szó szerint láttam azt, hogy az a tér, ahova belenőtt ez a fényesség, ez így a fizikai valóságunkban van. És aztán ez az akarat meg a fényesség még egyszer egy ilyen nagy hullámban így találkozott, vagy nem tudom, igen, hatott egymásra. És minthogyha így szétrobbant volna az egész, a végtelenbe, minden irányba végtelenbe, és ez a fényesség így minthogyha kiszabadult volna a végtelenbe.
És akkor valami olyan fajta boldogság öntött el, amit így, szóval így szavakkal így nem meg sehogy se. Szóval egyáltalán nem ilyen leírhatatlan. És tudtam, hogy ez az, amit keresek. Vagy tudtam, hogy ez vagy amit mindenki keres, vagy nem tudom. Szóval tudtam, hogy ez az. És hogy tudtam, hogy innen nincs tovább. Tehát, hogy ez az eleje, meg a vége, vagy nem tudom, ez. Igen. Na és másnap reggel fölkeltem, és mondta ez a nő, hogy na megtörtént. Mondta nekem. És én meg csak így vigyorogtam ki a fejemből, amit aztán csak hetekig ezt tudtam csak csinálni, és nagyon lassan közlekedtem. Az nagyon furcsa volt, mert azt éreztem körülbelül 3 hétig, hogy ez a fényesség, tehát ez az ilyen iszonyatos, mint hogyha az egész kozmosz fényessége, az belőlem indulna ki, és ebben én ilyen nagyon lassan mozgok. Hogy minthogyha bármit csinálnék, bármit mozdulok, bármi legkisebb rezdülésem is, én nem is tudom ezt így, mint egy varázsvilágban ilyen iszonyatos óvatosan mozogsz. És ez 3 hét alatt kezdett el így vissza úgymond normalizálódni, hogy a fizikai világ erősebb lett, mint ez a fényesség. És ez azóta is így van, hogy én ezt így tudom. Tehát amikor mondjuk gyógyítok, vagy amikor zenélek, akkor megengedem, hogy ez a fényesség legyen nagyobb, és amikor mondjuk bevásárolok, vagy a fiamat edzésre viszem, akkor meg megpróbálok arra koncentrálni, hogy a fizikai világ legyen intenzívebb, mondjuk, de hogy ez a kettő mindig együtt így pulzál talán. De utána ezzel meg kellett tanulnom így együtt lenni. Meg akkor én nem tudtam, hogy ez mi. Tehát én nem tudtam azt, hogy mit éltem át, meg azt sem tudtam, hogy ugye ezt már csak most tudom, hogy én ezt külső mester nélkül mentem át valamin. Egyfajta ilyen transformáción. És amikor ez mondjuk egy védett kolostori környezetben történik, akkor ott ugye olyan emberek vesznek körül, akik tudják, hogy veled mi történik, tudják, hogy hát igen, szóval ehhez van egy tanítás, vagy van egy ilyen használati útmutató. De én erről nekem fogalmam se volt semmit. Én soha senkitől nem kapok például semmit. Mert nekem jó. Vagy igen, szóval, hogy vannak ilyen, és akkor ezek ilyen, ezt úgy be kell tudni, tehát, hogy mondjam, amikor szeretnék elmenni, tehát mondjuk mondják, hogy Judit, legyél már ilyen ember, legyél már itt, és jó, és akkor igen, és akkor viszont mégse kezelnek egészen úgy, hanem igen, merbezzeg neked. Tehát a maradék szenvedésem, ez hülye hangzik, de tényleg így van, hogy én attól szenvedek, hogy más attól szenved, hogy nekem jó. Hogyha megkérdezi tőlem bárki, hogy mi az életemben, mint egyszerű magyar lánynak a legnagyobb sikerélményem, tehát hogy mi az, amire én a leges legbüszkébb vagyok magamban, akkor az az, hogyha bárki engem bánt, nem érzek semmit.